Na jól fölkészült vagyok. Akkor belekezdünk. Köszöntöm azokat, akik velünk tartanak, hallgatnak vagy néznek bennünket. Ma a koronavírusról fogunk beszélgetni, mert a fokozódó helyzet ez bizony nagyon is indokolja, hiszen mostanáig világszerte már is több mint 5 millió, idehaza pedig 31-32 ezer áldozatot követelt a járvány. Egy 34 éves pécsi kutató, Kemenesi Gábor egyike azoknak, akik az elmúlt 2 évben a legtöbbet beszéltek a nyilvánosságban a koronavírusról, és most Barát József újságíróval közösen Vírusvadászat címmel a napokban közös könyvet jelentettek meg a Cser Kiadó gondozásában, amelyben az elmúlt 100 évben nem tapasztalható veszélyességű és a világot, benne a mindennapi életünket már most is jelentősen átformáló koronavírus eddigi pályafutásának még korán sem lezárt történetét elemzik igen részletesen. Mai vendégem Kemenesi Gábor, virológus. Az elején csak röviden hadd kérdezzem, hogy mit szól az, hogy a helyzet megint intenzíven fokozódik koronavírus ügyben? Hát virológusként intenzíven figyelem, hogy mi történik az összes kollégámmal együtt. Az pedig, hogy ennyire fokozódik, az meglepett, és az intenzív elemzésből majd remélem, hogy válaszok is érkeznek idővel. Egyelőre figyelünk. És a virológusnak van dolga egyébként, hogyha egy járvány ilyetén módon fokozódik? A vírusnak a genetikai állományának az elemzéséből nagyon sok választ lehet kapni. Merre járt, mit csinált, hogy csinálta. Utána ezeket a vírusokat meg lehet vizsgálni, hogy egészen pontosan hogyan képes ezt csinálni. Tehát egész jól lehet követni, és lehet menni a vírus mellett, ha úgy tetszik. Ezt próbáljuk csinálni már a járvány eleje óta. Bemutatkozásképpen az ön életrajzát is ismertetném, hogy a hallgatók, nézőknek legyen valami elképzelése önről, már az előéletéről. 1987-ben született Budapesten, 34 éves, édesanyja aktív korában egészségügyi asszisztens volt, apja vállalkozó, a Pécsi Tudományegyetem biológus képzésére járt, majd doktori fokozatot szerzett 2018-ban summa cum laude minősítéssel. Menet közben 2-szer Németországban a biológiai biztonsági laboratóriumi munkával és a magas fertőző képességű kórokozókkal kapcsolatos képzésben vett részt. Tényleges szakképesítése virológus és biológus, jelenleg a Pécsi Biológiai Biztonsági Laboratórium helyettes vezetője, de egyetemen is oktat adjunktusként. Fiatal kora ellenére már 7 különböző kitüntetéssel ismerték el munkáját, de szakmai tevékenysége legnagyobb eredményének azt tartja, hogy tavaly beválasztották a Magyar Tudományos Akadémia Fenntartható Fejlődés elnöki bizottságába. Sokszor dolgozik vírusvadász expedíciók tagjaként is, erről majd a végén beszélünk, mert ez nagyon izgalmasnak tűnik. Nős, felesége ugyancsak biológus, illetve ökológus, számos területen közös kutatásokat végeznek, önmagát kutyamániásként jellemzi. Miben áll a kutyamániája? Nagyon szeretem a kutyákat. Nagyjából családtagként tartjuk őket, és ha tehetném, akkor mondjuk 50 is lenne belőlük, most 3 van jelenleg. 3 vagy csak, és 50 is lenne? Ehhez képest a laktér az akkor, hogy akár elférne 50 kutya? Igen, ugye volt régen ez a mém, vagy nem is tudom, egyszer szembe jött velem, be volt keretezve egy kép kutyákkal, és akkor az üres helyekbe voltak karikázva, hogy van itt még hely, hát így élünk mi is. Hadd kezdjem a Barát Józseffel közösen írott új könyv egyik talán legmegdöbbentőbb mondatával vagy megállapításával. Azt mondja ugyanis, hogy isteni szerencse, hogy a virológusok által már 2-3 éve előrejelzett megajárvány kórokozója a COVID-19 vírus lett. Ennyi tragédia ismeretében hogyan lehet szerencsésnek minősíteni, hogy a történtek így alakultak? Ugye a koronavírusok csoportja ez egy nagyon-nagyon nagy víruscsoport. Tengeri emlősök, madarak, denevérek, és ugye az embernek is vannak különféle koronavírusai. Ezeket már a tudomány 2002 óta nagyon aktívan vizsgálja. Ha most csak azt nézzük, hogy vakcina, gyógyszer, mit tudunk csinálni ellene, ez az egész, ez az utóbbi 3 kérdésem, ez már 2002-ben elkezdődött kivizsgálás alá kerülni. Tehát 2002-ben ugye jött a SARS-1 vírus, ami ennek mondhatjuk, hogy egy rokona, vagy nagy testvére, ha úgy tetszik, és utána ezek a kutatások nagyon aktívan megindultak. Ez azt jelenti, hogy az olyan fehérköpenyes tudósok, mint én és a kollégáim a laboratóriumban kitalálták, hogy hogyan lehet nekiállni egy ilyen vírus megismerésének, milyen állatmodelleken, milyen gyógyszereket, hogyan tudok kikísérletezni. Ez nagyon sok év. Tehát amikor én azt mondom, hogy szerencsénk volt, az azt jelenti, hogy ezért volt szerencsénk, mert 20 évnyi kutatás van a koronavírusokban. Ha jönne egy olyan vírus, amiről ez még nem történt meg, akkor ezt a sok mindent, amit felsoroltam, ezt nagyon gyorsan kellene megcsinálni, és nem lenne ekkora mozgásterünk. Mi lehetett volna még az ennél is rosszabb kimenetelű vírus? A globális világ az annyira nagy és annyira sokféle, hogy
még én sem látom virológusnak, én látom a vírust. Látom nagyjából azt, hogy kb. Mire számíthatunk a vírustól. De hogy ez a társadalomban, a gazdaságban, a legkülönfélébb helyeken, amikre nem is gondolnánk, hogy csapódik le, azt nem tudjuk megmondani. Tehát botorság lenne azt mondani, hogy 7 milliárd ember van, és nem tudom hányan haltunk eddig, 4 millióan meg, és az semmi. 5 millió. Mert láthatjuk, hogy 5 millióan, láthatjuk, hogy gyakorlatilag átalakította a világunkat. És óriási szerencse, hogy nem egy olyan vírussal van dolgunk, ahol mondjuk 10, 15 vagy 20% a halálozás. Tehát lehetne ilyen is a forgatókönyv, és akkor tekintsünk most úgy erre a járványra, hogy tanuljunk már belőle. És alakítsuk akkor úgy a világunkat, hogyha jönne még ilyen kihívás, akkor ez jöjjön úgy, hogy jobban föl tudjuk fogni az ütéseket. Na majd erről a beszélgetés második részében részletesebben is szó lesz. Ha viszont igaz az a megállapítás, hogy a világnak valójában szerencséje volt azzal, hogy a sok közül egy olyan vírus támadott, amit a kutatók helyel közel ugye már ismertek vagy megismerhetek, mivel voltak magyarázhatók azok a kezdeti járatlanságok, tájékozatlanságok, amik bagatelizálták a járvány terjedésének sebességét, illetve a kor veszélyességét? Ugye a tudomány, és ezt talán most a társadalom egy jelentős része megtanulta, a tudomány az tipeg, lépeget. Aztán nagyokat lép, ha teheti, szerencsésebb esetben. Tehát mi történik? Megismerünk egy tényezőt, a vírusnak egy aspektusát, egy gyógyszernek a működését. Ez a felszín kapirgatása. Aztán tovább lépünk, aztán megismerjük még jobban, és sok-sok év alatt kialakul egy egyre összetettebb, egyre reálisabb kép. Ebben a vírusban még van 20 évnyi kutatás. Tényleg? Vagy még több. Tehát az, hogy vírus, az így az emberek számára egyszerűnek tűnik, de rendkívül sok aspektusa van. Akármilyen gyógyszerkészítmény hatásmechanizmusától, a vírus evolúciós változásainál, nagyon sok mindenig, ami bizony-bizony a mindennapunkban lecsapódik akkor, amikor ez a vírus itt van köztünk mindenhol. De hogyan következik ebből az, hogy az elején a kezdeti időszakban bagatelizálták ennek a jelentőségét? Ugye, ennek egy jó példája mondjuk a maszk. Ez a nem kell maszk történet. Igen. Ezt én is megkaptam, hogy én miért mondtam, hogy nem kell maszk, amikor aztán meg már kellett. Hát sőt, nem ön mondta, hanem az ENSZ világszervezete, egészségügyi világszervezete, a WHO. Így van, a fő szakmai szervezetek ezt mondták. Miért mondták? Azért, mert a komolyabb fertőzési klaszterek, azok kórházakban történtek, egészségügyi dolgozóknál. Beesett a koronavírusos beteg, kezelték, megkapta az ápoló, megkapta az orvos, megkapta az osztályon a másik 3 beteg, és nagyon komoly fertőzési klaszterek alakultak ki. Itt jön képbe az, hogy miért ne vásároljuk fel pánikszerűen a maszkokat. Egyik ország se volt felkészülve arra, hogy rárúgja az ajtót egy légúti betegség. Ja, tehát, hogy az egészségügyi dolgozóknak maradjon elég maszk, ez azzal magyarázható ez volt, egy ugye? SARS-2 vírus, a SARS-1-hez képest, tehát erre számított a tudomány akkor, hogy valószínűleg itt is hasonló lesz majd a járvány görbéje, aztán láttuk, hogy nagyon nem ilyen volt. Igen, de hát utána meg a WHO fordított egyet, és amikor ezek szerint már volt elég maszk az egészségügyi dolgozók számára, akkor mégiscsak előálltak azzal, hogy súlykolták a védőeszköz a maszk használatának a szükségességét. Nem az ilyen kegyes hazugságokban kell keresnünk a későbbi bizalmatlanságnak a gyökerét? A bizalmatlanság gyökerét mindenképp a tiszta kommunikáció hiányában kell keresni. Tehát ha lett volna valaki, aki leül így, ahogy most itt ülünk, és azt mondja, hogy emberek, azért nem kell a maszk, mert a SARS-1-nél így történt. Aztán pedig azért kell a maszk, mert láttuk, hogy ez már nem a SARS-1, ez már a SARS-2, és a fertőzési kinetikája az, hogy mikor ürítem a vírust, hogy ürítem a vírust, teljesen más, mint akkor. Ha nagyon egyszerűen fogalmazok, akkor a SARS-1 az nagyon mélyen a tüdőben tudott jól megtelepedni, ott fölszaporodni, és már tényleg akkor tudtuk jól átadni, amikor már nagyon súlyosan, komoly tüdőgyulladással feküdtünk a kórházban. A SARS-2 ezzel ellentétben, amiről most szó van, és ami most pusztítja az életünket és teszi tönkre a világunkat, amit ismertünk, az viszont a felső légutakban köszöni szépen, nagyon jól el van. És nagyon nagy mennyiségbe föl tud szaporodni, már akkor is, amikor még semmiféle tünetet nem produkálok. És itt jön képbe a maszk. És amikor tudományosan ezt már leírták, amit most elmondtam, akkor jött az, hogy tudományosan ez már javallott. És akkor előlép a WHO, és azt mondja, hogy emberek, a tömeges maszkviselés fékezi a vírus terjedését. Mert te, ember, aki megfertőzöttél, még tünetmentes állapotban 1-2 nappal a tünetek megjelenés előtt már fertőzhetsz. És ilyenkor miért nem gyakorol önkritikát például, hogy ilyen nagy egészségügyi világszervezet, mint a WHO? És megint ott vagyunk, hogy le kellett volna valakinek ülni, és emberi nyelven elmondani, hogy emberek, ez történt. A megismerésnek a folyamata most itt áll, jelen tudásunk szerint ez a legjobb, ezt kell most csinálni, és ez a legjobb esélyünk arra, hogy nagyjából jól megússzuk. Hasonló félretájékoztatással szembesülhetünk például a különféle vakcina gyártmányokkal kapcsolatosan itt. Itt-ott szerzett részigazságokkal vagy politikai elköteleződések, elkötelezettségek mentén dolgozták ki a legtöbben tulajdonképpen az egyéni védelmi stratégiájukat. Ön szerint mennyire játszhatott közre a hivatalos vakcina kommunikáció abban, hogy az Istenek sem tudjuk túllépni ezt a 6 milliós oltottsági számot, nem beszélve a harmadszor oltottak viszonylag alacsony számáról, ami durván 1,5 millió körül van még mindig csak Magyarországon?
Itt a probléma az, hogy nagyon gyorsan kellettek válaszok. Normális esetben nem jönnek ilyen gyorsan a válaszok. Úgyhogy a részeredmények, a legelső kutatási eredmények, a legelső eredmények a gyártótól, a legelső kutatási eredmények kimentek széles társadalmi körökbe, és ebbe az emberek belekapaszkodtak nyilvánvalóan. Aztán jöttek a politikusok, akik szintén magukévá tették, akkor jött a keleti vakcina, a nyugati vakcina, jött a vakcina nacionalizmus, egy csomó olyan fogalom, amire már mi is csak pislogtunk, hogy húha, itt lehet, hogy baj van, és itt lehet, hogy sokkal többet kellene erről beszélni, de akkor ott van a visszásság ennek az egésznek, ehhez viszont kell egy tudományosan fogékony társadalom is. Tehát én beszélhetek mélyebben arról, hogy miért más egy mRNA-s vakcina, mint egy inaktivált vakcina, a kínai, meg mondjuk a Pfizer, de ehhez azért nyilvánvalóan elvárás lenne az, hogy mondjuk az emberek értsék, mi az mRNA-s. Jó, türelmes, nyugodt tudós vagyok, és feladatunk tudósként, hogy ezt elmondjuk, akkor kezdjük el elmondani, mi az mRNA-s. Na most felteszem én is a kérdést, láttunk ilyen kommunikációt bárhol is? Nem láttunk ilyen kommunikációt. De ennek az oka miben vagy kiben keresendő? Nem tudnám megmondani az okát. Én nagyon remélem inkább azt, hogy fogunk ebből tanulni, és már most még, amíg tart a járvány, ez megváltozik, és bízom benne, hogy egy picit ez a beszélgetés is ezért jön létre, hogy ezen egy picit változtassunk, hogy ezeket a dolgokat rávilágítsunk erre, hogy ezeket nagyon el kell magyarázni. Igen, azt is el kell magyarázni, hogy mi az mRNA-s, mert a legtöbb ember nem tudja, mi az mRNA-s. Úgy sem tudja, hogy egyébként egy vakcina készítményként, egy kiváló tudományos csúcstermékként ez belekerül a szervezetébe, és le tudjuk vele győzni a járványt. Ezeket el kell mondani. Jó, akkor maradjunk talán a tudósok felelősségénél. Vajon abban, hogy ilyen mértékben terjedtek tévhitek, mindenfajta mendemondák, fantazmogóriák, meg konteók láttak napvilágot nagy számban a járvánnyal kapcsolatban, nincs-e része ebben a tudományos elzárkózásnak? Nincs ebben része annak, hogy a tudósok sokszor képtelenek a tudatlanok, a laikusok nyelvén fogalmazni? Egy hatalmas de a válasz. És az is látszott, és én magam is most döbbentem rá, hogy egy hatalmas üres tér volt ott, amit a tudósok későn vettek észre, és ezt a nagy üres teret betöltötte a infokommunikációs társadalom sebességével az álhíreknek a tömkelege. Aztán jöttek az önjelölt hősök, népi hősök, félorvosok, tök más kutatók, akik teljesen más területen dolgoznak, és megtöltötték, és elültették a kételyt a társadalomba. Aztán jöttek a tudósok idővel, akik megpróbáltak elmagyarázni, hogy figyeljetek, ez nem biztos, hogy így van, mert itt ennyi jött ki, ott de már lépés hátrányban, és meg kellett tanulni már a küzdelem közben azt, hogy egyébként hogyan lehet ezt az információt úgy elmondani, hogy megőrizze a tudományosságát, a tudományos hitelét, és mégis közérthető legyen. Azért az álhírek többsége és ezeknek a önjelölt hősöknek a többsége érzelmi alapon játszik, impulzívan játszik. Hat olyan dolgokra, amik nem is a tudományról szólnak, hanem inkább arról, hogy óvd meg a feleséged, óvd meg a gyereked, meg ne vigyél magadba mikrocsipet, meg nem tudom, tehát olyan nagyon furcsa dolgok, amivel tudósként meg aztán még egy picit veszélyes is leállni vitázni, mert áltudományos dologgal, a tudomány eszközeivel nagyon nehéz vitázni. Hiszen a tudomány is tele van kétellyel, és miért a kételynek hangot ad, abban a pillanatban rés keletkezik a pajzson, ugye? Így van. És akkor hol tartunk? Ott tartunk, hogy kellene egy társadalom, aki fölfogja azt, hogy egy tudomány hogy működik, hogy építkezik, és hogy kommunikál. És akkor lehet, hogy ez a harc kiegyensúlyozottabb lenne mondjuk egy tévéképernyőn. Hát engem például hívtak neves járványtagadókkal vitázni. És én mondtam, hogy őrültek vagytok? Tehát nem fogok, mert nincs miről vitázni. Ha tudósként megnézem a tudományos publikációs gyűjteményeket, ott nincsenek vita kéziratok. Nincs olyan kézirat, ahol két neves tudós arról vitázna, hogy meghalunk az mRNA-s vakcinától, vagy megmentem minket. Nincs ilyen. Ilyen alapon meg én miért üljek le, mivel tudnék ott érvelni a tudományon kívül? Az meg ott rosszul fog csengeni, mert én viszont nem vagyok rutinosabb, hogy érzelmi alapon impulzívan hassak emberekre. Tehát már hátrányból indulok, és ez egy nagyon-nagyon rossz helyzet. Ez a legrosszabb az egészben, amit szerintem tudósként megélhettünk. Azért némi kritikával, hogy hadd éljek, én láttam a Telexen pár hete egy videót, amiben ön is közreműködött. Kimentek az utcára, és járókelőket szólítottak meg, és próbálták a szkeptikusokat meggyőzni a tekintetben, hogy azért ez a vakcina az egyetlen jó megoldás a vírus, illetve a járvány megfékezésére. Na most nem sok sikerrel történt ez. Ön például egy hát így mondom, tudatlanabb idős nőt, aki oltás ellenes, mert azt mondta, hogy az oltásban azért nem hisz, mert az nem természetes, úgy próbált meg felvilágosítani, hogy az mRNA-sről, amit az előbb is említett, meg lipid zsírsejtekről beszélt, miközben látszott a nő arcán, hogy egyetlen szavát sem érti, és nem csoda, hogy utána azt mondja, hogy őt ön nem győzte meg. Nyilván ugyanaz a probléma, amit az előbb elmondott, hogy ott volt egy laikus, ott volt a tudós, de mégis csak a tudósnak kellene valami hidat képezni a laikus felé.
És akkor ott vagyunk a legnagyobb kétségeim egyikénél, hogy hogyan lehetne ezt áthidalni, és ez egy nagyon jó próbálkozás volt ez a videó egyébként erre. Én azt gondolom, hogy mivel nem tudok hatni az oktatási rendszer átalakítására, nem tudok hatni olyan dolgokra, amiket úgy gondolom, hogy hiányzó pillérek abban, hogy az emberek jobban megértsék, meghallják a tudomány szavát, mit tudok csinálni? Ösztüzet zúdítok a társadalomra. Sok tudós nem képes, vagy nem akar hétköznapi emberek nyelvén szólni. Nekem tapasztalatom, igen sok tudóssal beszélgetek, sokszor azt érzem, hogy egymásnak beszélnek szívesebben, és nem a közönségnek, mert ha egyébként leviszi a nyelvezetét, a szaknyelvet arra a szintre, ahol már az egyszerű ember is megérti, vagy a laikus is megérti, akkor ő tudománytalannak fog minősülni a többi tudós szemében. Hát ez egy nagyon jó kérdés. Ehhez kell képesség, kell akarat, és ki kell lépni a komfortzónánkból. Mert ezt nem tanítják önöknek az egyetemen? Nem tanítják, nem. De tehát például egy egyetemi oktatónak nincs oktatási tréningje, hogy hogyan oktassunk diákokat. Ugye egy középiskolai tanárnál, egy tanárképzésben ez alapvető, hogy ezeket a fajta technikákat megtanítsák. Egyetemi oktatónál ez nincs. Az egyetemi oktatók azok kutatók, akik elmondják a szakterületüknek a legjavát, meg jobb esetben a legújabb kutatási eredményeiket ebbe integrálják. Na most ebbe érezhető, hogy nincs benne az, hogy az utcaemberével hogy beszéljek mRNS-ről. Nagyon nincs benne. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez a élet vagy kitermel egy jó kommunikációs képességű valakit, vagy nem, és az a nem, az pedig marad ebben a burokban, amiben él, és lehet, hogy ezen is nagyon kellene változtatni, csak nem tudom, hogyan. Megtanulta-e például a tudós társadalom azt, hogy a virológia kutatói, meg a szomszéd tudományterületek kutatói megértsék egymás területeit, és presztízs harcok nélkül együtt tudjanak működni, mert ez egy másik probléma volt, amire ez a járvány például egy kicsit rámutatott, vagy talán nem is kicsit. A megértés az abszolút megvolt. Tehát az integrációja a tudománynak az megvolt. Az, hogy megértsem, hogy egy denevérvírus hogy tud emberre ugrani, ott kell lenni az ökológusnak, a zoológusnak, a klímakutatónak, egy csomó embernek, és össze kell dugnunk a fejünket. Nálunk ez természetes volt. A másik, és ez egy nagyon jó aspektus volt a kérdésnek, hogy bizony a kompetícióval mi van. A tudós az pénzből él, pályázatokból él. Tehát a világ az úgy néz ki, hogy mi attól függően, hogy mennyire izmos tudósok vagyunk, milyen jók a mutatóink, attól függően vagyunk képesek pályázati pénzeket elnyerni. Attól függően, hogy mondjuk a területünkön mennyire vagyunk jók, mennyire jó az a kutatástéma, mennyire aktuális, és egyébként pedig milyen hátterünk van ez az egészhez. Na most ez az egész járványos helyzet, ez most egy erőset tompított, legalábbis a koronavírus kutatásban ezen, de éppen 2 napja beszéltem amerikai kollégákkal, és mondták, hogy óriási bajba vannak, mert pályáznak forrásokra, koronavírusra van most a legtöbb, de iszonyatos kompetíció van. Tehát most, hogy elmúlt ez az első 1,5 éves hajrá, és tömjük a tudósokat pénzzel, és gyorsan adjatok válaszokat, most jön megint most már van pénz, de most inkább erre van, mert most ez a fontos a politikusok fejében, mert koronavírus, és akkor most viszont megint megy a kapkodás. Tehát ebben még lehet, hogy vissza is léptünk egy picit. A másik kérdés, a tudósok miért nem osztják meg a nyilvánossággal a saját bizonytalanságaikat, azokat, amelyeken ők maguk is eltöprengenek, és nem biztos, hogy tudják rá a konkrét választ. Például az, hogy miért vannak ennek a vírusnak szuperterjesztői, miért éppen ők azok, akik, vagy miért nem betegszenek meg egyesek, akik pedig fertőzöttek lettek, vagy miért vannak, akik nem fertőznek meg senkit, noha a családi közegben mindenki más megfertőződött. Nyilván ezekre tudományos választ kéne adni, mert az emberek egyébként elindulnak a találgatások felé. Ha megnézzük, hogy kik és hányan kommunikálnak most például a vírusról, akkor nagyon sok esetben azt látjuk, hogy sok szakértő konkrét jóslatokba bocsátkozik, és nem halljuk a szájából azt, hogy nem tudom, vagy nem tudjuk. Holott ez a tudományos munkájának alapvető része. Azt nem tudnám megmondani, hogy ez hol siklott félre, és hol hiányzik az a hiányzó láncszem, ami ezt összekötné, de mégis láthatóan hiányzik. Lehetséges, hogy tényleg az a fajta társadalmi nyomás az oka, ami azonnali válaszokat akar. És ez lehet, hogy egy csábítás is, hogyha engem megkérdeznek, akkor tudjak valami jót mondani, valami megnyugtatót mondani. Nem tudom, és megint ott vagyunk, hogy kellene egy társadalomtudós, aki ezt jól elemzi, vagy valami más szakember, aki ezt jól elemzi, és lehet, hogy kellene valaki, aki egyébként elmondja a tudósoknak is, hogy figyeljetek, így kellene kommunikálni. Mert ez a legjobb módja annak, hogy elmondd azt, hogy miért nem tudod, mit nem tudsz, és mi várható ránk a következő 20 évben. Arra például tud magyarázatot adni, hogy miért nem jut hozzá manapság a nyilvánosság, de tulajdonképpen a körön kívülálló víruskutatók, infektológusok, általános orvosok sem a hadititokként kezelt járványadatokhoz Magyarországon? Biztos vagyok benne, hogy egy ilyen szocialista maradványként a katasztrófa kommunikáció lehet, hogy fogalomként így megmaradt a fejekben. Nem az tudom. Mit jelent? Hogy a katasztrófa kommunikáció nem szól másról, mint hogy vészhelyzetben nem mondok el mindent, csak ami feltétlenül szükséges, mert minek pánikoltatni. Holott, ha megnézem, és nagyon szeretek ilyet olvasni, szerencsére olvastam sokat, hogy egyébként azok az országok, ahol például azt látjuk, hogy 87-90% az átoltottságot mi történt, akkor azt látjuk, hogy ott ezt teljesen levetközték.
Ott az történt, hogy nem arról szólt a tájékoztatás, hogy hány embert büntettük meg, mert nem jól viselte a maszkot, hanem arról szólt, hogy figyeljetek emberek, így néz ki a járványgörbe, a kórházban ennyi és így van kezelve, ilyenek az erőforrásaink, és nagyjából ez várható a következő 2 hétben. Tehát egyfajta nyílt kommunikáció volt. Úgyhogy a modern világ és a modern társadalom elvárása, az infokommunikációs társadalom elvárása az abszolút a nyílt kommunikáció. A hozzáférés az adatokra, ugye szakértőként könnyű helyzetem van, mert ismerem a szakmát. Küldök egy e-mailt, küldök egy SMS-t, konferenciabeszélgetek, és megtudom azt az adatot, amit szeretnék, sőt, sok esetben legyártom magamnak. Tehát engem érdekel, hogy mi történt a második, harmadik hullám között, akkor meg tudom nézni a vírus genetikai állományát, és meg tudom mondani, hogy hogyan terjedt, milyen mutatók által terjedt, és nagyjából ennek mi volt a következménye a harmadik hullámra. Ön szerint van a járványadatok között olyan, amelyeket okkal kell elhallgatni? Én nem gondolnám, hogy van ilyen. Én viszont azt nagyon jól tudom, hogy egy járványügy az nem olyan, hogy beültetek 3 pipettázó robotot és működik. Ott ugyanolyan kutatóelmék, kutatószellemű elmék kellenek, akik tudnak rugalmasan, pláne egy ilyen helyzetben, ami rugalmas megközelítést igényel, gondolkodni, adatot gyártani, és van mögöttük kapacitás. Na most ez Magyarországon az elmúlt 20 évben ez leépült, vagy még többen. Tehát erről nagyon sok újságcikk is született, hogy mi történt a járványügyünkkel. Az első dolog, amit csinálnék, hogy rendbeszedném a járványügyet, feltöltenem jó kutatókkal, 20 szakemberekkel, és adnék nekik megfelelő erőforrásokat ahhoz. Ez a Müller-Cecilia féle vonal? Ez a Müller-Cecilia féle vonal ugye most, és az egész apparátus, amit járványügyként ismerünk, annak minden aspektusával. Egy erős járványüggyel tudnánk erősek lenni, és mit tud az erős járványügy csinálni, és visszaérünk a kérdésünkhöz, nagyon sok adatot csinálni. Egy járványügyi helyzetben annál nagyobb a mozgásterem, és annál jobban nyeregben vagyok, minél több adatot tudok. A vírusról, a kórházakról, az emberekről és mindenről. Ehhez viszont emberek kellenek, szakemberek és adatgyártás. Az én aspektusomból ez úgy néz ki, hogy rátelepszik a politika. Tehát nem hagy ennek szabad terjedést. És akkor finoman fejeztem ki a lényeget. Az utóbbiban biztos vagyok, az előbbiben meg biztos vagyok abban, hogy abszolút kapacitás hiány van. Tehát nagyon jó kollégáim vannak most is a Népegészségügyi Központban, és nagyon tisztelem őket, de tisztában vagyok azzal is, hogy rendkívüli kapacitás hiányban szenvednek. Nagyon jó lenne itt ezt például felemelni, felpumpálni, mert láthatóan azok a járványok, amik ránk várnak, azok adaptív hozzáállást fognak követelni, folyamatos elemző hozzáállást. Nem csak a szezonális influenza fog jönni, hanem nagyon sok x-edik más vírus, amivel majd ugyanúgy kell küzdeni, mint most. És mi látszott még most? Most is ezt látjuk, hogy a jó adatok, a jó adatsorok, azok innen-onnan ide potyognak egy-egy egyetemről, egy-egy szakértőtől, de mégsem azt látjuk, hogy központilag valahogy ez termelődne. Ha az ember megnézi az angliai járványügyi központot, a Public Health Englandet, hát hetente adnak ki olyan járványügyi jelentést, hogy 7 nyelven beszél. Na most hát pontosan ehhez kell egy apparátus, amely ezt meg tudja oldani. Így van. A leggyakrabban emlegetett mai kritika, hogy sem a szakmai, sem a szélesebb közvélemény nem ismerheti a legújabb fertőzési hullám adatai közül azokat, amik a különböző típusú és különböző származású vakcinákkal beoltottak újra fertőzöttségéről tájékoztatnának. Például arról, hogy a Sputnik vakcina hatékonysága 83%-os a koronavírus delta variánsa ellen, csak az orosz egészségügyi miniszter minapi nyilatkozatából lehet tudni, és nem a magyar hivatalos tájékoztatásból. Ennek és a hasonlóknak szakmai vagy inkább politikai okai vannak? Azt gondolom, hogy politikai. Tehát mi van itt megint? Egy nyomás van. Az látszik, hogy van egy szakmai elvárás nyugaton. Az, hogy én csinálok egy eredményt, csinálok egy vakcina komponenst, egy vakcina készítményt letesztelem, és azt publikálom az annak megfelelő lapokban, az annak megfelelő kritériumok mentén. Nyíltan, elérhetően. Sőt, legtöbbször magyarázom is. És mit láttunk? Azt láttuk, hogy jöttek a keleti államok, és azt mondták, hogy figyeljetek, ilyet mi is tudtunk csinálni, itt van, tessék. És például, ha megnézzük, hogy Kína mit csinált, Kína például politikai fegyverként is használta a vakcináját, tehát ez abszolút nem titok, és abszolút látszik. És akkor itt történt az, hogy egy picit odapiszkítottak a tudomány szőnyegére is, mert ezzel egy picit a tudományt is hiteltelenítették, mert politikusként megtehették, hogy figyeljetek emberek, itt van a vakcina, és valóban egy jó vakcina volt, mert mire végre kijöttek azok a publikációk, amiket vártunk, azok ténylegesen azt mutatták, hogy ezek jó, bevethető vakcinák, de addigra már megtörtént a kár, megtörtént a bizalomvesztés. Ugye abszolút jó lenne nyíltan beszélni, nyilván ezt az álláspontot képviselem, és talán számomra ez a legnagyobb tanulság, de például a kínai vakcinánál mi volt? Mit tudtam én csinálni? Ugye körülbelül annyira láttam én is az adatokat, mint bárki más. Mit csináltam? Ezt nem mondja, tehát pont annyira látta, mint bármilyen közember. Ugye nem volt közelebbi információja? Ugye a szakmát ismerve azért a engedélyezési hatósági szakemberekkel volt kapcsolatom. Tehát én nagyon jól tudom, hogy nagyon kiváló szakemberek néztek át azokat a dokumentumokat, amik rendelkezésre álltak. És most furcsán fog hangzani, de a kínai vakcinának a beszerzés az egy nagyon jó döntés volt. Akkor, amikor beszerezték.
Ugyanis akkor nem volt még más, ami ennyire elérhető lett volna. És a kínai vakcina pontosan annyira jó, hogy abban az adott járványügyi helyzetben az egy kiváló lépés volt. Aztán az, hogy később ez hogy integrálódott, amikor már jött a többi vakcina, és nagyobb volt a mozgástér, na az már egy külön dolog, és ott már nem biztos, hogy azt mondanám, hogy a legjobb döntések születtek. Azt mondja a Barát Józseffel közösen írt könyvébe, idézem, nem hiszem, hogy bármely ország politikai vezetése bevállalná, hogy kétes eredetű szert adat be a lakosságnak, ilyen nincs. Miért ne lehetne? Például a Sinopharm engedélyeztetésének körülményei itthon is sok gyanúra adtak alapot. És akkor megint ott vagyunk, hogy kellene valaki kiáll, és elmondja, hogy emberek, mi történt a háttérben. A háttérben az történt, hogy a legkiválóbb magyar szakembereket csődítették össze, és kérték meg, hogy figyeljetek emberek, egészségügyi vészhelyzet van, nézzétek meg a dokumentációt. És ha ti azt mondjátok, hogy ámen, akkor ámen. És ez történt a háttérben. Tehát itt volt szakma a háttérben. Az, hogy ezt nem kommunikálták, az egy óriási hiba volt. Tehát amikor csak azt látjuk, hogy a nem tudom ki mit nyilatkozott, meg a nem tudom ki azt mondja, hogy tessék, örülj neki, mert itt van a vakcina, az nem egy válasz, az nem fog társadalmi bizalmat építeni. Amikor önt Barát József a 30 000, azóta már 31,5 vagy 32 000 halottról kérdezte, azt felelte, hogy a politika nem hallotta meg a szakértők hangját, ami elég talányos válasz volt, legalábbis szerintem. Nem inkább nem akarta meghallani a politika a szakértők hangját, és vajon ha ez így volt, akkor miért nem akarta meghallani? Hát erre a legőszintébb válaszom, hogy fogalmam sincs. Tehát ennek az elemzése már túl mélyre és túl messzire mutat. És itt beszéltünk egyébként tényleg világelső járványmodellező matematikusainkról, beszéltünk virológusokról, epidemiológusokról, akik még vannak itthon és nagyon jók. És őket valóban összeszedték, és ők valóban a mai napig nagyon keményen dolgoznak, és nagyon jó adatelemzéseket csinálnak. Ugye a napokban volt is ilyen konferencia, ez is benne volt a hírekben, nem is egy ilyen konferencia, de hogy ezek az adatok mikor és hol állnak meg, na ez az, amit én már nem látok. Viszont nagyon szeretném látni, és akkor tudnék is erre válaszolni. Ha önön múlna, milyen információkat osztana meg a társadalommal vagy a nyilvánossággal? Üljünk le, nagyon bután hangzik, de nézzünk Facebook hozzászólásokat, meg lehessen kérdezni, stb. Beszéljük meg, nézzünk közvéleménykutatást, mi az, ami leginkább aggasztja az embereket. Magyarázzam meg, építsen föl lépésről lépésre a tudást az emberekbe. Ne a meggyőzést, hanem a tudást. Mi az az mRNA-s, mi az a lipid-zsírcsepp, hogy készült a vakcina, mit tud a kínai vakcina, miért mondom, hogy jó a kínai vakcina, mennyire jó a másikhoz képest, stb. Ezekre vannak válaszok, csak el kellene, hogy hangozzanak, és úgy kellene, hogy elhangozzanak, ami be is talál. A vicces az, hogy most visszagondolva a járvány, talán első hulláma előtt, vagy első hulláma után én voltam egy interjúba, egy elég hosszú interjúba, és ott már én végig bíráltam mindenkit. Ugyanott vagyunk, mint amikor ott voltam egy évvel ezelőtt. Hogy hibázott a tudomány, hibázott a média, hibázott a politika, és mindenki valamit elhibázott. Ezek után már csak azt merem remélni, hogy ebből mindenki fog tanulni, és következő ilyen kihívásnál, vagy még ennél a kihívásnál, de ezeken megpróbálunk változtatni. Ez nagyon jó lenne. Mit gondol az egykori úgynevezett operatív törzs, vagy még mindig talán létezik, tájékoztatóiról, ahol ad-hoc jellegű kérdéseket például nem is lehetett föltenni az újságíróknak, azért ez abszurdum. Eleve, hogy kik tartják, rendben van egy járványügyi szakember, vagy a járványügy vezetője, de mellette szóvivők, meg katonák, meg nem tudom én kik, és én nem láttam soha szakember. Tehát egy normális országban mégiscsak mondjuk a Müller Cecília mellett ott kellett volna lenni magafajta szakembereknek is, akik pont ezt magyarázzák, mint amit most ön nekem. Nem? Nagyon sok országban fehérköpenyes tudósok álltak elől, és aztán valakik mögöttük, és elmagyarázták az mRNA-st és a stb. Tehát most, hogy az operatív törzs tájékoztatója miről szólt, és miért szólt, és kinek szólt, azt nagyon szeretném tudni. Annyit meg Szerintem a pipának. Kipipálták, hogy ez is megvolt, de több haszna nem igen volt. Annyit meg tudok sugni, hogy én nem követtem. Önnek kutatóként, tudósként nem hiányoznak azok az információk, amelyeket a központi akarat nem akart nyilvánossá tenni? Hiányzik, de mi hiányzik még mellőle, és ezt most nagyon fontos megjegyeznünk, mert nagyon fontos ahhoz, hogy tudjuk, hogy talán bizonyos adatok miért maradnak el. Ha én most itt bemondom, hogy, és nézzük meg az angliai járványügyi adatokat, kórházba fekvők közül, nem tudom pontosan, de mondjuk egy példagondolat-kísérlet, 10-ből 8 ember oltott. Mit csinál az átlagember? Azt mondja, hogy jó ég, az oltás semmire se jó. Holott ez nem igaz. Meg kell néznünk, hogy mekkora populációs szeletből hány az oltott és hány az oltatlan. Ha mindenkit beoltunk, akkor a kórházban csak oltottak lesznek. Mert az oltás sem véd 100%-ban. Nagyon-nagyon nagy arányban véd, de mindig vannak áttöréses fertőzések. Na most, és ezt csak úgy tudnám közölni ezt az adatot, itt vagyunk a válasznál, hogy ezt valaki elmagyarázza így. Plusz a társadalom meg is érti. Mert ha ez nem történik meg, és valahol itt gáncsolás történik, akkor ez még nagyobb kárt is okoz, mint hasznot. Ön például be tudja szerezni azokat az információkat más forrásból kerülő úton, amelyekre egyébként szüksége van, vagy a továbbgondolkodáshoz alapvetően fontos? Hát a kerülő útnak számít-e, hogy egy kollégát megkérdezek, akkor igen. Hát mert ennek lehetne egy, hogy mondjam, természetes, normális mechanizmusa is, nem?
abszolút kerülő út, hogy fölhívom a nem tudom melyik epidemiológust, hogy figyelj már, mi van a lapotokon. Úgyhogy így kerülő út, de szakmailag nézve ugyanazt csináljuk, mint bármikor. Ha valamire szükségünk van, valamilyen adatra megcsináljuk, ha valaki másnak van valami erre, epidemiológusoknak csináltunk is, amikor laborba kellett valamit vizsgálni a víruson, akkor megvizsgáljuk. Tehát itt ez így összeáll. Na most önöknek fontos és központi szerepe van a Pécsi Laboratóriumnak ebben az egész koronavírus ügyben. Lehetséges, hogy még ön, illetve a központi döntéshozatalba bevont főnöke Jakab professzor sem ismerheti ezeket az adatokat, vagy amennyiben ismerné, lenne akadálya, hogy nyilvánosságra hozzák őket? Ugye egy picit félre vagyunk értelmezve, hogy mi vagyunk mi a kutató csoport vagyunk, a kutató akciócsoport. Igen. És a kutatás nem jelent más, mint hogy hatóanyagokat tesztelünk, vakcinát fejlesztünk, orrsprayt fejlesztünk, módszereket fejlesztünk, próbáljuk segíteni a járványügy munkáját. A kérdés az volt, hogy önök, tehát az ön főnöke meg önök megismerhetik az adatokat, vagy amennyiben megismerhetik, akkor lenne akadály annak, hogy ezeket nyilvánosságra hozzák? Most olyan járványügyi adatokról beszélünk, amiket mondjuk egy átlagember nem kap meg. Igen. Hát ezt ugye szakmai körökből mi hozzáférünk, ha szükségünk van rá. Tehát megint ott vagyunk, ahol az előbb, és ez nekünk természetes. Ez a járvány előtt is pontosan így ment, nyilván nem a járvány kapcsán, mert akkor nem olyan adatok voltak, de mondjuk kellett egyéb modellezés, adat, stb. Most, hogy ennek egyébként a hozzáférhetősége hogy van, és ha én most megkérném nem is tudom, kitől kell egyébként megkérni, és megkaptám ezt, szerintem nem tudom, nem vagyok benne biztos. Tehát, hogy megkapná? Igen. Tehát ha én, mint Kemenesi Gábor azt mondanám, hogy akkor most szeretném látni a fogalmam sincs melyik számadatokat, azt sem tudom egyébként, hogy hol kéne kérni, de nem vagyok benne biztos, hogy megkapnám. Tehát ha ez így lenne, hogy megkapnám, akkor ez már rég ott lenne a nem tudom melyik cikkben, és elemezhetnénk, és arról beszélhetnénk, hogy egyébként ez a nem tudom melyik arány mit jelent. Erről a mostani 4. hullámról előzetesen kért önöktől, tudósoktól bármiféle előrejelzést a kormány? A módosított vírus nálunk annyira szerepel, hogy minél hamarabb ki kellett halásznunk, és bevonni a kísérletekbe. Tehát azok a gyógyszerek, mondjuk, amit tesztelünk, azt most már nem a wuhani eredeti törzset teszteljük, hanem a legfrissebbre. Tehát a mi szerepünk körülbelül itt van. A kutatás az nem az a gyors vonat, ami minden nap kell, hogy pöfögjön. Tehát itt, ha tényleg valami releváns kérdés van, mondjuk hat-e a hidroxiklorokin, vagy jó-e a remdesivir, akkor ezt egy bizonyos fokig mi el tudjuk vinni a laborba, és erre tudunk egy indikatív választ adni, meg össze tudjuk foglalni a szakirodalmi adatokat. Ez megtörténik, és meg is történt. De a járványügyi adatok az már egy egész más dolog, tehát ez már a matematikus, meg az epidemiológus, és azok nem mi vagyunk. Ez egyébként jó is, hogy itt szóba került, tehát a kutatási részlegnek tényleg túlsúlya inkább ez, hogy gyógyszer, hatóanyag, löty, nem tudom, kapacitásbővítés, stb. Ezek. Idehozom, mert roppant jellemzőnek tartom, hogy pár napja a Magyar Tudományos Akadémia Tudomány és Parlament együtt a járvány ellen címmel konferenciát tartott, azzal a szépséghibával, hogy a tudomány részéről ott voltak ezen mind a szakemberek, felszólalt a Tudományos Akadémia elnöke, főtitkára, és hogy olvasom itt a sajtóhírben, számos tudós, de politikus, egy sem ment el. Tehát nem az, hogy egy volt ott, egy sem ment el. Az önfőnöke Jakab Ferenc, virológus professzor, a koronavírus kutatási akciócsoport vezetője előadást tartott, amiből az derült ki, hogy önöknél a Pécsi Tudományegyetemen 3 ígéretes, állatkísérletekben már jó eredmény mutató kutatás zajlik. Az egyik egy biologikum nevű gyógyszer, a másik egy orrspray, a harmadik pedig egy második generációs vakcina. Azt nem kérem most, hogy kommentálja, hogy a Tudományos Akadémia szervez egy ilyen konferenciát azzal a címmel, hogy tudomány és parlament, és a parlament részéről vagy a politika részéről senki nem megy el, ez is önmagában elég beszédes. De akkor az önök szakterületére térve, ha el is készülnének ezzel a 3-mal, nem lenne már eleve elkésett egy magyar gyógyszer, egy magyar orrspray, meg egy magyar vakcina? A nagy profitot, legalábbis távolról úgy tűnik, lekaszálták a nagy külföldi gyártók, volna még szabad rés, ahol érdemes lenne betüremkedni? Nem azért dolgozunk se a vakcinán, se az orrsprayn, se a nem tudom melyik hatóanyagon, mert mi meg akarunk gazdagodni és gyógyszercéget akarunk csinálni, hanem kapacitásokat építünk ki itthon. Olyan kapacitásokat, amik alterálhatók. Ha nem egy koronavírus lesz, hanem egy másik, akkor például az egyik orrspray éppen erről szól, hogy egy technológiai sor épül ki. Egy olyan technológiai sor, ami adaptív. Tehát ha jön egy másik vírus, ami ellen ugyanígy orrsprayt kell majd csinálni, mert légúti, akkor mondjuk 2 hét alatt képesek legyünk ezt így átkapcsolni. Csak a hatóanyag legfeljebb más lesz. Így van. Tehát és itt ezt kell látni, és ez a legfőbb célunk itt. Na most akkor egy kicsit a vírusszkeptikusokról kérdezném. Mivel magyarázza az úgynevezett vírusszkepticizmus ilyen mértékű terjedését? Az például, hogy erre még az sincs hatással, hogy nem egy vírusszkeptikus, aztán ugye koronavírussal kórházba került, sőt meg is halt, és a halálos ágyán ismerte be, hogy hülyeségeket beszélt korábban. De ez sem érdekli őket.
Szkeptikus társasággal nagyon jóba vagyok. Nem akarom őket megsérteni, az ő szkeptikusoknak hívom, akikről most beszélünk, tehát inkább hívjuk őket tagadóknak. Tehát a szkepticizmus az egy egészséges jó dolog. És jó kapcsolatban van tényleg? Igen. Ez mit jelent? Volt is velük blogbeszélgetésem. Azt mondta, hogy nem hajlandó leülni. Ilyen. Nem, ez a szkeptikus társaság. A szkepticizmust és a tagadást, azt válasszuk szét, és jó, akkor most ki is mentem őket. Tehát a szkeptikus társaság nem szól másról, mint hogy értelmes kérdéseket teszek föl, és értelmes válaszokat várok. Aha. És ez egy nagyon egészséges dolog. És egy egészséges társadalomban ennek nagyon is van helye. Az, amiről most mi beszélünk, az inkább talán a tagadás, meg már ez a fajta impulzív dolog, ami itt már szóba került. Na most ezzel mit lehet kezdeni, fogalmam sincs. Amit magamévá tettem, és hiszek benne egy kicsit, mint egy ilyen őrült, hogy így nyomni kell az adatokat ki, meg a tudományos kommunikációt, aztán ahol akarja, majd megtalálja magát a helyét, de azt tapasztalom, hogy van egy réteg, akit már nem lehet elérni. Ott pedig rendszer szintű átalakítások kellenek az oktatás újragondolásától a mindenig, hogy ez változzon. Azt mondja, hogy ezek a képzetlenek, vagy ezek a tudatlanok? Nem kell tudatlannak lenni, és nem szeretem, hogyha így nevezünk bárkit is, mert mindenkinek más az érdeklődése, nem kell mindenkinek virológusnak lenni. Viszont nagyon optimális lenne, ha mindenkinek meg lenne a képessége arra, hogy mondjuk a tudományt fölfogja, vagy a kritikus gondolkodást magáévá tudja tenni. És lehet, hogy ők egy másik oldalról közelítenek a kritikus gondolkodáshoz. Ők is a kritikus gondolkodást képviselik, csak minden tudományos alap nélkül. Igen, és itt jön a probléma, hogy akkor hogyan azonosítsak be egy álhírt. Hogyan ismerjem föl, hogy a német kutató, aki jól csengő mondatokat mond, ő mondjuk nem a szakterület képviselője, vagy megőrült, vagy nem is kutató. Tehát, és ez már rendszer szintű átalakításokat követel. Ezt én már nem tudom az utcaemberének elmondani, hogy ezt hogyan kéne csinálni. Már a kételkedés önmagában valamiféle gondolkodási képességet mutat, ugye? Az, hogy ez mikor csap vissza, és mikor hiszem el önmagamról, hogy mindenható vagyok, és mindent jobban tudok a mindenkinél is, na ez már egy nagyon érdekes dolog, és ott vagyunk a problémánál. És ott vagyunk annál, hogy elárasztják a Facebook falamat a dögölj meg típusú posztok, meg a nem tudom mi, és nem is tudok vele mit kezdeni, mert én sem tudom értelmezni, hogy ez miért történt. És akkor maga leáll és vitatkozik, vagy legalábbis megpróbálja elmagyarázni? Soha. Nincs értelmes szintje, nincs értelmes ok beleállni ebbe. Mert mit csináljak? Kezdjék el nyugodtan kommunikálni és emberenes magyarázni? Semmi értelme nem lesz, mert a dögölj meg 2 hozzászólás, vagy jön még 5 ember, aki erre még ráerősít. Ennek nincs értelme. Ezt valahogy máshogy kell megközelíteni, és fogalmam sincs, hogy. Na most egy kicsit a vírus eredetéről, mert a könyv, amiről beszélgetünk, vagy amelyből veszem az idézeteket, erről is szól. A vírus megjelenése óta újból és újból felmerül a vírus eredetének kérdése. A könyvben úgy tűnik, akár a tűzbe tenni a kezét, ezt a szót ön használja, a sokszor emlegetett Wuhani víruslabor vezető nőért. Főként általános és tudományetikai érvei vannak a tekintetben, hogy a kártékony vírusok kiszivárgása miért is lehet szinte kizárt. Ön ezt mondja, hogy szinte kizárt. A szakmai lojalitás nyilván érthető, de azért ismer már a tudománytörténet nem is egy tudományos etikátlanságot, adott esetben emberiség ellen elkövetett bűnökkel kapcsolatban is. Nem megyünk ilyen messzire, itt van Csernobil, ahol hát ugye figyelmen kívül hagyták a biztonsági protokollt, és akkor ebből adódott oly sok minden. Éppen ezért kérdezem, hogy ennek ellenére is ezt teljes biztonsággal kizárná? Mármint, hogy a Wuhani labort illetően? 99% természetes eredet, 1% nem természetes. És akkor tovább magyarázom. Nem csak Csernobil, a biológiának is vannak sötét fejezetei. Épp az egyetemen a biovédelem, biobiztonság tárgyat én oktatom. Pont erről beszélek, hogy a világháborúk során és a hidegháborúban micsoda szörnyűségek épültek ki biofegyverkezés néven. Az 1%-ot ez magyarázza. Megvan a technológiánk, hogy csúnyát, piszkosat csináljunk. Ugyanakkor mit látunk? Azt látjuk, hogy 20 éve veri a vészharangot a tudomány, és 16-ban én is tartottam egy kiváló előadástól, épp ez volt a konklúzió, hogy denevér koronavírus, jó eséllyel jön egy járvány. 16-ban. Ez nem én voltam a Nostradamus, ez egy tudomány. Verjük a vészharangot, mert látjuk azokat a folyamatokat, és ismerjük azokat a víruscsoportokat, amik képesek ezeknek a folyamatoknak a farvízén ránk ugrani. És nem először jöttek koronavírusok. Ez a 3. magas patogenitású koronavírus, tehát megtörtént már. Tehát ismerve ezt a nagy tudományt, és ezeket a folyamatokat, és a virológiának, és a vírusoknak a működését, és a globális hatásokat, ez a 99%. Az 1% meg az, hogy persze állhatott mögötte egy katona egy pisztollyal, meg összehegesztethetett valami vírust, de mégis, ha megnézem, hogy mit mutat a járvány, mit mutat a genomja a vírusnak, mióta elszabadult, stb., az egy teljesen természetes eredetű, friss, újon keletkezett, újonnan átugrott vírusra utal. Tehát egyelőre, ha megnézem az evidenciákat, akkor van egy ekkora kupac.
természetes eredet, meg egy 1%, hogy persze képesek vagyunk rá, de egyelőre nincs erre bizonyíték, és semmiféle utalás se. Azon kívül sokan sejtik meg, könnyebben elhiszik ezt, és valahogy nyilvánvalóan könnyebben el is hiszi az átlagember, hogy jót csinálták, és akkor itt vége a fejezetnek. Még le kell ülnem egy 1,5 órás előadást tartani, hogy teljes mélységeig megértse, hogy a koronavírusok vírusbankjából a denevéreken keresztül az emberi hatásokra hogy jön egy új vírus. Melyik a könnyebb? Csinálták. Ennyi idővel az események után egyáltalán volna esély megállapítani azt, hogy megállapítani vagy kizárni, hogy egy vírus természetes mutálódásnak, vagy tudatos, esetleg tervezett emberi tevékenységnek a következtében jön létre? Ha csak a szakmai legfőbb kérdést nézem, hogy honnan jött a vírus, hol ugrott át emberre, és most tök mindegy, hogy labor vagy a piaci állat, egyre kisebb az esélyre. Ez ugyanaz, mint a krimikben. Minél több idő telik el, annál hűltebb a nyom. Itt is ugyanezt történik. És ugye mentek ki járványügyi vizsgálatok, meg vizsgálták a piacot, meg gyűjtöttek mintákat, stb., de nincs konklúzió arra vonatkozóan, hogy figyeljetek, ez az állatfaj, ez a pince, és ezért történt. Nincs még meg ez a válasz. Na, nézzük meg a SARS-1-et, évekbe telt, mire ez a válasz megjött. Évekbe. Tehát ez nem egy egyszerű dolog. Itt nagyon sok tényezőt kell felismernünk. És ugyanezekre a tényezőkre figyeltünk, de a világ túl összetett ahhoz, és túl kevés kutató van, hogy mindent meg is tudjunk figyelni, és a megfelelő helyeken be tudjunk avatkozni. Nagyon remélem, és ez most egy picit a szakmámért beszélek, hogy ez nagyon meg fog változni a világba. És erre sokkal több. Mit ezt a változást? Már többetszer mondja. Hogy kaptunk egy nagyon nagy pofont most a vírustól, egy igazi nagy pofont. De a pofonból nem termelődnek ki mondjuk a kutatók olyan nagy számban, mint amilyen nagy számban szükség lenne rájuk. Nyilván ez nem jövő hétre lesz, de és most egy picit megint egy ilyen érzésemet mondom itt el, amit minden egyes konferencián megélek. Leülök, imádom az előadásokat hallgatni, és akkor hallgatom a zombiszarvaskort, hallgatom a fogalmam sincs milyen új vérzéses lázat, meg a újabb influenza törzset, és csak ülök, és azt mondom, hogy te jó ég, kéne még 100-szor ennyi tudós, és akkor talán tudnánk valamit kezdeni ezekkel. Kellenek még tudósok, és nagyon remélem, hogy a világ majd, a társadalom úgy változik meg, hogy ezt jobban propagálja, jobban tiszteli, jobban fölemeli. A politika, meg a döntéshozatal meg arra, hogy nem 4 éves ciklusokba gondolkodik, hanem hosszabb távon, és azt mondja, hogy figyeljetek, most költök erre, hogy kenegessétek a mintákat, meg csináljátok a polcra 3 gyógyszert, meg 4 vakcinát, aztán ha jól jön, jól jön. Tehát ez az, amit meg kéne fordítanunk. Nem erre a tűzoltásos stratégiára. Nagyon sok ilyen előadást tartottam, imádom, van egy ilyen mémem, hogy ég egy panellakás, és egy vödör vizet így lotyolnak rá. Na most így működik a világ a járványok ellen, meg a klíma ellen is, bocsánat, de pontosan ez történik ott is. És az az igazság, hogy ez a járvány dolog, ez csak egy kivetülése a globális változásoknak és a klímaváltozásnak. Ez egy pici szelete. Tehát itt lehet, hogy egy év múlva egy klímatudós fog ülni a helyemben, és a nem lineáris modelleket magyarázza. A vírus jövőjéről kérdezném még, annak alapján, amit most tud, mit gondol, mennyire lesz tartósan velünk ez a vírus, és mennyire kényszerít rá arra bennünket, hogy megváltoztassuk az életvitelünket, hogy szükséges lesz-e újabb és újabb oltásokra a megelőzés szolgáló különböző magatartási szabályok kialakítására, és így tovább, és így tovább. Már meg is változtatta az életünket, tehát butaság lenne azt mondani, hogy nem. Sőt, tartósan megváltoztatta. Nézzük meg a gazdasági hatásokat, csak mik történnek itt, nem tudom, csiphiánytól a mindenféléig. Kiváló előadás volt most az MTN egyébként erről. Megbillent a mérleg, és most billeg. És hogy ezekből a változásokból mi marad velünk, és mi integrálódik hosszú távon, fogalmam sincs. A másik, aki most jósol arra vonatkozóan, hogy milyen sűrűn kell oltani, mi lesz jövő tavasszal, mi lesz a nem tudom mikor, az nem tudja, mit beszél. Annyira összetett a helyzet, és megint ott vagyunk, hogy nem lineáris. A nem lineáris azt jelenti, hogy túl sok hatótényező van, folyamatos dinamikában hatva, hálózatosan egymásra ható dolgok vannak, nagyon nehéz jósolni, nagyon nehéz messzire előre látni. Ugyanakkor megnyugtatásra mondom, hogy ez a 6 hónapos oltás például, ami ugye most itt van a levegőbe. Nagyon sokan úgy teszik magukével, hogy itt akkor 6 havonta oltani kell. Nem. Az oltás által adott immunitás az abszolút járványhelyzet függő is. Függ például a vírus expozíciójától. Ez az a vírusnak a ránk hatása, tehát a vírusnak a nyomása, a ránk gyakorolt nyomása, mennyi vírus van kint az utcán, mennyi fertőzött van, stb. Milyen vírus van. Ezek mind megmondják, hogy milyen sűrűn kiket mikor kell oltani. Ha végre beáll az egyensúly, és minden járvány így működik a természetben, tehát nagyon sokat láttunk már kutatóként, és látunk folyamatosan az emberektől a rókákig, a mindenhol, billeg a mérleg. Keresi a helyét a vírus, ugye most volt ez a szarvasos történet is, de nem csapogunk ennyire, szépen a mérleg be fogja állni egyensúlyba. Meg lesz a populáció immunitása, meg lesz a vírusnak a legjobb variánsa, beáll stabilan a mutációs rátája, és valahogy elcsendesedik az egész járvány. És hogy ekkor a világ milyen lesz, fogalmam sincs. Hát akkor jön majd a következő. Mert tulajdonképpen ez a járvány, ahogy én értelmezem, az első komoly figyelmeztetés
amiről ön is beszélt az imént, hogy a környezetrombolás, a föld túlnépesedés, a mobilizáció és így tovább világjárványokkal fenyeget, és ezek jönni fognak, akarjuk vagy sem. Erről egy amerikai, talán a legkiemelkedőbb kollégája írt egy hosszú cikket a New Yorkerben, és ő azt mondta, hogy minden 10 évben várható, hogy legalább egy, de könnyen lehet, hogy 2 olyan vírus is megjelenik a Földön, amelyre föl kell készülni. Nem az lenne a helyes, kérdezem mindezekből adódó, hogy már most átszerveznék az egészségügyet tartósan úgy, ahogy most még csak legfeljebb ideiglenesen próbálkoznak vele. Hogyan fejezzem ki magam? A 2 kezem nem elég arra, hogy megszámoljam, hány járvány tört ki az elmúlt években. Az én pici kis fiatal karrierem során is, tehát csak kapkodjuk a fejünket. Mégse ütötték meg a legfelsőbb szintet, a globális járványnak a szintjét, és nem voltak elég hangosak, hogy az emberek ezt észrevegyék. De mi lenne a legfelsőbb szintje? A legfelsőbb New Yorkban, ugye csak New Yorkban többen haltak meg, mint a VTC, tehát a World Trade Center támadása következtében meghaltak. Magyarországon idáig egy Mosó-Magyaróvárnyi település halt meg, 31-32 ezer ember. Nekem ezek azért magas és riasztó adatok. Magas és riasztó, és amiről beszélek, a legfelsőbb szintje a vírusoknak, amit ez a vírus most megugrott, a globális pandémia szintje. A 2 kezem nem elég bemondás, az az összes többi járványra vonatkozott, amiből egyre több, egyre nagyobb, egyre sűrűbben jelentkezik a világ más táján, amivel egy európai ember nem foglalkozik. Mert a legtöbb embert kit érdekli, hogy mi van, nem tudom, Bangladesben, mi van Közép-Afrikában, mi van Dél-Amerikában, most hirtelen mi történt. Nem érdekel, mert nem a küszöbömön van. Ez most mindenki küszöbén ott van. De ezek a hatások folyamatosak és egyre erősebbek, tehát ez abszolút jelen van. Na most azt is mondja ebben a könyvben, hogy a vírus folyamatosan változik, mindig az a variáns marad fenn, amelyik fittebb, több embert képes megfertőzni, és enyhébb megbetegedéseket okoz, mert nem érdeke megölni a gazdatestet. Más szavakkal az újabb és újabb mutánsok egyre veszélytelenebbek lesznek, ugye, ha jól értem az ő szavait. De ha így van, miért mondja azt is, hogy fontos az új mutánsok felismerése, mert különben nőhet a kórházba kerülők száma? Itt ugye azt kell látni, hogy magának a vírusnak a változás az egy nagyon nehezen prediktálható dolog. Túl sok minden befolyásolja. Milyen gazdaszervezetekkel találkozik, milyen körülmények közt ott, milyen tömegességet tud elérni, és egy csomó hatás éri ezeket a vírusokat. Ha egyre halálosabb lenne ez a vírus, és mondjuk mindenkit megölne, akkor nem tudna terjedni. Tehát a fertőzési láncolatok nem mennek olyan messzire. Akkor nem tud annyi embert megfertőzni, nem tud annyira tömegesen fönnmaradni. Tehát az irány az minden vírusfertőzésnél ez, és itt hosszú távról beszélünk. Miért kell figyelni az, mert nem tudjuk prediktálni, mi fog történni. Mindig lehetnek meglepetések. Brit variáns, dél-afrikai variáns. Ezeket jó szemmel tartani, monitorozni, bevinni a laborba megvizsgálni, mielőtt mondjuk tömeges lesz, tudjak reagálni, tudjam, hogy mit csinál a vakcinámmal, mit csinál azzal a gyógyszeremmel, mit csinál azzal az antitestemmel. Ez egy folyamatos harc, pofoszkodás, és harc közben tanuljuk meg, hogy pofoz az ellenség. Tehát ez egy nagyon nagy nehézség ennél a járványnál is, és minden új vírussal kapcsolatos járványnál, de ezért fontos monitorozni. És amikor új variáns találok, és a kórházban lévő esetek száma nő, akkor már az olyan fehérköpenyesek, meg az olyan kutatócsoportok, mint a miénk, beviszik a laborba, és megpróbálnak rájönni, hogy jó, ez a variáns, akkor ezt most miért csinálta? Na de nem értem, akkor ha magától is szeridül a vírus, miért nőne a kórházi betegek száma? Mert tud meglepetéseket okozni. Tehát abban a fázisban vagyunk, ezt ne felejtsük el, és hajlamosak vagyunk elfelejteni, hogy itt lassan vége a járványnak. Nem, a járvány közepén vagyunk. Mert nem Magyarországot kell nézni, hanem a világot. Tehát itt még bőven lehetnek olyan mozgásterei a vírusnak, olyan meglepetései, amikre most nem számítunk. Tehát láthatunk itt még meglepetéseket. És nézzük csak meg a deltát. Tehát a delta is hozott meglepetés, lehetne rosszabb, tényleg lehetne rosszabb, de egyszerűen nem tudjuk megmondani, hogy merre felé fog sodródni genetikailag, merre felé fog sodródni funkcióban ez a vírus, és még mit tud nekünk mutatni. De hosszú távon az egyensúly természetszerűen be kell, hogy álljon. Tehát ha azt nézzük, hogy mi lesz 5-10 év múlva, akkor jó eséllyel egy enyhébb, stabilabban működő, talán szezonálisan jövő vírussal lesz dolgunk, de most még bőven lehetnek meglepetések, ami azt követeli, hogy nagyon-nagyon keményen figyelnünk kell ezt a vírust. Egyébként az valami törvényszerűség, hogy minden vírus megszeridül előbb-utóbb, hiszen ez az érdeke? Ha meg tud. Tehát ha olyan tömegességet ér el, mint ez a vírus most, hogy gyakorlatilag tényleg mindenhol ott van, a világot végig fertőzte. Erre szoktuk mondani, hogy az endémia szóval majd ismerkedjünk, ez a folyamatosan jelenlévő, folyamatosan általában jelenlévő, a populációban folyamatosan jelenlévő vírusként. Valószínűleg így fog fennmaradni. A Nature csinált épp egy felmérést, kutatókat kérdeztek, hogy mit gondolnak. 90%-uk ezt prediktált, a Nature folyóirat. Ez még tavaly volt egyébként, és már akkor a tudósok döntő többsége azt mondta, hogy hát valószínűleg ez már velünk maradt, túl nagyot futott ez a vírus. És most a szarvast az előbb már bedobtam, ez a fehér farkú szarvas Észak-Amerikában. Átugrott a vírus. Méghozzá úgy ugrott át rá, hogy szarvasról szarvasra is terjed, és látszik a genetikai lenyomatban, hogy többszörös átugrás volt. Ahogy elindult a vadászidény,
megfertőzöttek ezek a szarvasok. Miért fontos ez? Mert úgy tűnik, hogy a nyércfarmokon kívül, ami legalább egy farm volt, és a mi kezünkben volt, most a természetben egy olyan vadállatcsoportot talált, ahol úgymond el tud bújni, és kicsit láthatatlanabbul tud terjedni. Az mind a mutációk, mind a fennmaradása szempontjában, minden szempontból járványügyileg is egy újabb kihívás. És ez az, amire megint csak a tudósok figyelmeztettek már sok ideje, hogy figyeljünk már oda azokra az állatokra, amik fogékonyak lehetnek rá, és hozzunk olyan intézkedéseket, amikkel fékezzük azt, hogy mondjuk rájuk ugorjon a vírus. Tehát keresi a helyét a világban a vírus, arra akarok kiukadni, és bőven lehetnek még meglepetések, és nagyon messze vagyunk még az egyensúlyi állapottól. De most senki ne dőljön a kardjába, ez nem azt jelenti, hogy évtizedekig maszkban vagyunk, és 4 havonta oltunk. Ez most virológiailag érdekes. Emellett zajlik a populációnak az ismerkedése a vírussal. Immunizálódik a társadalom, a világ, az emberek, az emberiség. És ez majd szépen tompítja a bennünk lévő hatását. Szépen tompítja azt, hogy kórházba, súlyos állapotban vagyunk. Ettől még terjedhet köztünk, és jó eséllyel terjedni is fog, de nem mindegy, hogy hogyan. Én visszatérnék azért az eredeti nyomvonalamhoz, hogyha minden vírus előbb-utóbb megszelidül, hiszen ez az érdeke, akkor például az ebola miért nem szelidült meg mindez ideig? Minden vírus más. Az ebolának van egy stabil rezervoárja, úgy hívjuk, a természetes gazdája a természetben, és ez megint egy érdekes dolog, mert még a mai napig nem teljesen biztos, hogy ez a denevér-e, egy bizonyos denevérfaj Afrikában. Az ebola járványok úgy működtek nagyon sok ideig, hogy egy-egy ilyen bozolt hússal összefüggő, egyébként általában ez történt, hogy vadászat, bozolt hús, érintkezés indított egy fertőzési láncot. Az ebola egy nagyon magas halálozással járó betegség, emiatt nem is tud olyan messzire futni, egész máshogy fertőz, mint a koronavírus. Mi történik? Nem tud endémiát elérni, nem tud akkorát futni. Tehát nem tud folyamatosan ott lenni az emberek körében, hogy elinduljon ezen a megszelüdülés útján, hanem mindig ez az átugrási esemény van a természetes gazdáról, ahol viszont már ez megtörtént. Tehát igazából az ebola is meg van szelidülve valahol az ő természetes gazdájában. Ezt hívjuk rezervoárnak. A rezervoár az az állat, ami tünetmentesen képes hordozni és üríteni. Ez évmilliók, amíg ez kialakult. És ahogy megyünk az erdőbe, írtjuk az erdőt, egyre több bozolt hús, egyre többször ugrik is át. Tehát vírusa válogatja, hogy minél mire számítunk, úgyhogy mindegyiknek egy külön esti kis beszélgetést lehetne csinálni, de az ebola például ezért más. Úgyhogy ott már megvan az egyensúly, csak nem az emberbe. Ez a koronavírus meg most úgy tűnik, hogy egyelőre masszívan az embervírusa, ott keresi a helyét, meg most már ugye a szarvasra átugrat, stb. Vannak folyékony állatok, de egyelőre a túlsúly az nálunk van, és úgy tűnik, hogy ez így is marad. És a védőoltások hogyan befolyásolják ezt a szelidülést? Ezek nélkül nyilván gyorsabb lenne a fertőzés terjedése, de gyorsabb lenne a szelidülés is, nem de? A oltások nélkül a járvány úgy söpörne végig a világon, hogy a utcán tologatnák a betegeket. Tehát a kórházi nyomás az, amit megszüntet az oltás. Azt szünteti meg, hogy elfogyjanak a hullazsákok, és nagyon csúnyán beszéltem, de ez történik. Tehát az oltás arra kiválóan alkalmas, hogy a méregfogát kihúzza a vírusnak, és a tömeges kórházba kerülést, tömeges súlyos állapotot megelőzze. Ettől még szalad köztünk. Most abba belemehetnénk, hogy mennyire meg hogyan, de ez megint számháború lenne. A lényeg, hogy hozták az oltások, ami nagyon kellett ebben a járványban. Enélkül mi lenne? Ha most képzeljük, hogy nem lenne oltás, akkor az lenne, hogy lezárás, maszk, távolságtartás, de 1000-rel. Mert arra kellene figyelni, hogy a kórház ne telítődjön túl, és azt meg egyáltalán nem tudnánk máshogy elérni. Na de ezt a folyamatot a vakcinákkal lelassítjuk. Lassabban fog a vírus is szelidülni, hiszen nincs módja elég tapasztalatot szerezni ahhoz, hogy ne okozzon halált. Jól értem? A vakcinákkal átugorjuk a káros hatását. A vakcina az biztonságos módon tanítja meg a szervezetem arra, hogy szia, ez itt a vírus, így kellene védekezni. Anélkül, hogy nekem át kellett volna élnem azt a kockázatot, hogy bekerülök a kórházba, vagy súlyos állapotba kerülök, amivel telítem. Tehát a vakcinával át tudjuk ugrani ezt a problémát. Tehát ez ténylegesen a legfőbb fegyverünk a járvány ellen, és tulajdonképpen ez a lényege. Akkor ha összefoglalhatom, mázinak nevezi ugye az, hogy ezt a járványt épp a koronavírus okozta, mert erről már 10-15, sőt 20 éve vannak tapasztalatai, kutatási tapasztalataik. Annak, hogy jön egy újabb, ismeretlen vírus, annak például mekkora a valószínűsége? Nem valószínűségről és számokról kell beszélni, hanem trendekről. És a trendek azt mutatják, és kiragadhatunk példákat, és az eboláról már beszéltünk, kiváló példa. Szoktam rá mondani, hogy a zászlós hajója a felbukkanó fertőző betegségnek, meg ennek a járványos problémának. Egyre nagyobb, egyre sűrűbb ebola járványok vannak. Ezek a hatások erősödnek, és nem csak az ebola. A különféle átugrási események, a különféle rég nem látott vírusok újra megjelenése, ez folyamatos és egyre sűrűbb. Tehát, hogy mikor, fogalmam sincs, de hogy egyre sűrűbben, az biztos. De annak
A valószínűsége tehát, hogy jön, az biztos, azt mondja. A valószínűsége egyre biztosabb, és egyre sűrűbben várhatóak ilyen kihívások. Az, hogy ez mikor ugorja meg a globális szintet, mint mondjuk ez a járvány most, fogalmam sincs. De egyre sűrűbben, egyre nagyobb esély van ezekre a jelenségekre. De ha megugorja a globális szintet, ez megtörténik, akkor elkerülhetetlenül az a kőkorszakba taszít minket vissza? Ugye az emberek fejében a vírus az vírus. Azért hozzá kell tenni, hogy a vírusoknak egy töredéke az, ami ránk veszélyes, patogén, stb. De mégis azok között is vírusonként különböző képpen kell megközelítenünk. Képzeljük el, hogyha jön egy nagyon jól terjedő, nagyon halálos vírus, akkor az lehet, hogy egy ilyen majdnem kőkorszakba beteszítja a világot, pláne ha nem is ismerjük, nem tudunk hirtelen vakcinát gyártani, nem tudunk hirtelen antivirális szerekhez nyúlni, akkor nem sok minden marad a kezünkben. Tehát abszolút van erre lehetőség, meg arra is van lehetőség, és egyébként ilyen szempontból egy picit örüljünk a koronavírusnak, a sok káros hatása mellett, ami nagyon szomorú, de legalább rávilágított erre, hogy erre igenis készülni kell, és egyébként nem csak ez volt a szerencsénk, hogy kutattuk, hát az is egy iszonyú mázli, hogy gyakorlatilag az összes vakcina technológia, ami fejlesztés alá került, az mind bejött. Tehát van miből válogatni. Még csak az sincs, hogy még mondjuk csak egyféle technológia lenne, és azon kellene reszelgetni, és próbálgatni, hogy akkor most ezzel még meddig húzzuk ki. Van mozgásterünk, de a kőkorszakos gondolatkísérlet persze elképzelhető, hogy jön egy ilyen vírus, de hogy mikor, hogy, az jósnak kell lenni, hogy megmondjam, de nagyjából egy ilyen vírusnál tudnám elképzelni. Például egy légúti vírus, aminek mondjuk nagyobb a halálozása, az komoly fejtörést tudna okozni. Na most egy végezetül egy kicsit a szenvedélyes kutatóról hadd kérdezem, mert süt minden válaszába, hogy maga élhal ezért a tudományért, ugye? Azt olvastam, hogy már 14 éves korában is tudta, ha ez nem elnyomtatás volt a könyvben, hogy víruskutató lesz, semmi más. Vissza tudja idézni azt, hogy mi lehetett az, ami egy kis kamaszt efelé vonz, efelé taszít, ha úgy tetszik? A száj- és körömfájás járvány Nagy-Britanniában. És akkor én néztem a tévét, és így arra gondoltam, hogy... És az a fajta ember vagyok, akinek így kopnak az emlékét, tehát már középiskolára alig emlékszem, de ez nagyon megmaradt. Hogy ülök a tévé előtt, és így nézem, és azt gondolom, hogy ez valami olyan probléma, amit nagyon meg kellene oldani. Aztán elkerültem a középiskolába, és ott értek hatások. Ugye akkor jött először a madárinfluenza, aztán később a sertésinfluenza járvány, és engem ez mindig nagyon érdekelt. És nekem az osztálytársam édesapja, nekem ő egy ilyen vezetőm volt így a távolból, mert ő éppen ezt dolgozta. És pont egy olyan laborba dolgozott, ahol most én dolgozok. És én mindig hallottam ezt, hogy ők mit csinálnak, és milyen izgalmas, és végül ez volt az, ami engem erre a pályára lökött, és tudtam, hogy hova kell mennem. Na most látva az ön utóbbi 1,5-2 évben felmutatott proaktivitását, amit a járvány időszakában produkált, nehezen tudom elképzelni, hogy korábban képes volt egy laborban a mikroszkóp meg a számítógép képernyő előtt üldögélni és folyton csak kutatni. Szóval valahogy én többnek képzelem a maga tevékenységét, vagy egy kicsit másnak. A proaktivitás jó szó, és ezt magamévá is fogom tenni, de rólam tudni kell, hogy rendkívül hiperaktív vagyok. Ez nem kritikára szántam. Tudom, és nagyon is tetszik, mert eddig még sose gondoltam így erre, de én rendkívül hiperaktív vagyok, de mi az, ami ez még látszik, motivál? ezt azért mondhatom így az a másik oldalán ülve. Mi az, ami még motivál? A mi munkánk, és ez már nem csak az enyém, hanem a kollégáimmal együtt, amit csinálunk. Ugye ez a fajta virológia, ha tetszik, ez egy integratív virológia. Tehát mi tényleg kimegyünk az erdőbe, behozzuk a mintát, kimutatjuk a vírust belőle, megvizsgáljuk a genetikájától a mindennéig, aztán gyógyszerkísérletekbe bevonjuk meg, egyéb fejlesztésekbe. Ez a vírusvadászat tulajdonképpen? Ez a vírusvadászatnak már az integratív formája. És ez tehát a vírusvadász tényleg kimegy a természetbe és gyűjti a vírust, azaz ön is ezt csinálja? Így van, mint a Bear Grylls, pont úgy. Azaz felölti magára a szkafandert, vagy hogy kell ezt elképzelni? Megfelelő védőruha az van nálunk nyilvánvalóan, de ezt úgy kell elképzelni, általában olyan helyekre megyünk, ami forró pont a fertőző betegségekbe, tehát Észak-Afrika, Közép-Amerika, Dél-Kelet-Ázsia, ezek most azok, ahol voltam. Kimegyünk az erdőbe 3 hétre, 4 hétre, letáborozunk, és csillag alakba mintákat gyűjtünk. És azon élünk, ami nálunk van. Általában rizsen, csirkén, mondjuk Ázsiában, ami elfogy 1-2 hét alatt, aztán békákon meg egyebeken, amiket fognak. Tehát tényleg így kell elképzelni. Attól ilyen vékony. Értem. Szoktak nevetni a kollégák, amikor megjövök, mert akkor leszoktam még ebből is adni. Na de vírus például hogyan gyűjtenek? A vírusgyűjtésnek megvan a maga technikája, és ugye itt kérdés, hogy miből akarom gyűjteni, de itt mintákat kell képzelni a széklet, vizelet, szervmintáktól egész mindenfélig, tehát környezeti minták, van, hogy barlang talajmintákat. Attól függ, hogy mi a kérdéskör. És akkor ezeket fagyasztva, ez már úgy néz ki, mint egy ilyen taktikai atomtöltet, egy ilyen nitrogéntartály, ez -100 fok körül tartja a mintákat,
ebbe bedobva azt hurcibáljuk magunkkal az erdőbe, és hozzuk haza. És mit kezd a zsákmánnyal? Hazahozzák, és? A zsákmányt évekig elemezzük, de mondhatom most már lassan, hogy évtizedekig, mert van, amit 2013-ból vannak, és még dolgozunk rajtuk. Keresgélünk, vadászunk, ez már a genomika eszköze, ez már a fehérköpenyes, masszív gondolkodós. De mit keresnek benne? Egy eddig fel nem ismert vírust? Ugye azoknak a vírusoknak a köre, amikről beszéltünk, és amiktől úgymond tartanunk kell, ezek ismertek. Elsődlegesen ezeket célozzuk. Ezeket a víruscsoportokat. Ebben benne van a koronavírus is. Így kerültem a koronavírusokhoz én is annak idején. Meg sok más is. Aztán ezen kívül még keressük az X kórokozónak a lehetséges jelöltjeit, olyan kórokozókat, amiket még nem ismer a tudomány. És ezeket leírjuk, karakterizáljuk és megismerjük. Ez a találj rá az ellenségre, mielőtt rád talál. Erre vannak dicső példák a tudományból, meg sokkal több olyan, amikor ők találtak ránk előbb, ezen kellene fordítani, de erről szól körülbelül a vírusvadászat. És itt jön a szkafander egyébként már ennél a résznél. De akkor ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen megpróbálnak a jövőbe utazni. Olyan vírusokat felfedezni, amelyek később bajt okozhat, viszont előre akarják ezt, nem tudom jobb szóval írni, diagnosztizálni vagy elemezni. Ez pontosan így van. Ráadásul erre teszteket csinálni, stb., hogy amikor tényleg mondjuk baj lenne, akkor tudjuk, hogy azt a beteget mivel lehet kezelni, mivel lehet kimutatni, mit lehet ezzel ellen lépni, stb. Például amikor elindult ez a koronavírus járvány, és még nem volt PCR-teszt a világban. Ugye ezt most már mindenki tudja, mi az a PCR-teszt, ezért ahhoz kell ez az. Tehát kell ismerni a vírus genomját, ki kell optimalizálni, ki kell fejleszteni. Németek csináltak egyébként a leggyakrabban használt tesztet, a mai napig leggyakrabban használt teszt. Mi már akkor tudtuk tesztelni, mert voltak denevér koronavírusaink, amik ugyan nem ezek a vírusok voltak, de rokonai voltak, és volt olyan tesztünk már belőle az elmúlt 10 évből, amit erre tudtunk használni. Ezt akkor mi szakmai körökben meg is osztottuk. Tehát tulajdonképpen az ország első ilyen PCR-tesztjét a mostani koronavírusra is, ami jó volt, az tőlünk származott pont emiatt. Tehát, és itt nyer értelmet ezeknek a kutatásoknak a lényege, hogy van mihez nyúlni. Melyik az igazi otthona, a vadászat vagy a labor? Mind a kettő. A vadászatot jobban szeretem, mert látványos, jó, meg le is lehet fogyni rajta, de egyébként mind a kettő. Számít-e arra, kérdezem itt végezetül, hogy magyar víruskutatóként, vírusvadászként mostantól neves helyekről is megkereshetik és karriert kínálnak önnek, vagy pedig tulajdonképpen ez a rendszeren belüli munka, amit végez, az teljesen hagyományos? Nagyon lojális szeretnék lenni a hazai csapatunkhoz. És professzor úrral azon vagyunk, hogy iskolát építsünk, ez nagyon hiányzik itt a virológiában, nagyon így van. És én emellett nagyon szeretnék kiállni. Most szerencsére van néhány olyan potens kutatásttémánk, ami amerikaiakat, meg svájciakat húzott be, meg nagyon neves egyetemeket. Oda ki lehetne menni, de semmiképp sem akarok kimenni. Inkább amíg csak lehet, beszeretném ezt húzni. Aztán ha eljön az a pillanat, amikor azt mondom, hogy na jól van, srácok, most már tényleg elég volt, akkor de az mi az a pillanat? Út. Mert azért most egyet fordított itt a menete. Ha azt látom, hogy nincs már a tudománynak helye, egy tudós mondjuk nem beszélhet, nem csinálhatja azt, ami az ő tudományát jelenti, az már lehet, hogy problémássá kezd majd válni. Ne legyen ilyen, de ha lenne, akkor azt mindenképpen könnyen magam mögött tudnám hagyni. Ez a koronavírus történet mennyire viselte meg e tekintetben? Tehát mennyire érte el önnél mondjuk a tűrhetőségi határát? Félig meddig megkarcolta a tűrhetőségi határ, de a lojalitásom át tudta billenteni afelé, hogy még mosolyogva itt maradjak és dolgozzak, és ezt mellett szeretnék is kiállni. Meglátjuk, mi lesz a jövő. Sokat tanultunk, és nagyon hálás vagyok önnek, hogy olyan részletekre is rávilágított, amelyeket eddig legfeljebb sejthettünk, de nem tudhattunk. Van olyan is, amit persze nem is tudtunk. Szóval hálás vagyok, és érdekelnek az ilyen szenvedélyes emberek, mint ön is, mert ahogy magyarázott itt végig, hát aki nem akarta, az is figyelt, én ebben biztos vagyok. Köszönöm szépen ennek. Köszönöm szépen. Már ez volt podcastunk, kérem, ahogy gyakran kérem, iratkozzanak fel a YouTube-on és a Facebookon is, lájkolják, ha tetszett a műsor, hogy tudjuk hétről hétre találkozik-e érdeklődésükkel a programunk. És akkor találkozunk a következő premiéren, azaz, mint mindig, a jövő csütörtökön este 8-kor. Viszlát!